A Banyaerdő egy társadalmi vállalkozás, amelyet 4 éve álmodtunk meg. Fő célunk erdőben gyűjthető erdei termékeknek a feldolgozása és azokból finomabbnál finomabb élelmiszerek előállítása. Igazából 3 fontos célunk volt ennek a vállalkozásnak az elindításával. Az egyik legfontosabb az a természet-környezetvédelmi cél, a fenntarthatóság. Másodlagosan fontos célunk volt, hogy akik velünk dolgoznak, őket nem csak alkalmazottként tekintjük, azt szeretnénk, hogy legyen egy tulajdonosi szemléletük, részt vegyenek a folyamatokba. Nehéz sorsú emberek élnek egy hátrányos helyzetű régióban, munkahelyeket teremtünk és megpróbáljuk segíteni őket, hogy boldogulni tudjanak az életben. A harmadik nagyon fontos, egy olyan példát akarunk mutatni, hogy hogyan lehet a helyi adottságokra alapozva gazdaságokat indítani és élhetővé tenni egy környéket. Figyelünk az aktuális trendekre, a termékeink vegánok, vannak gombakrémjeink, szállítmányaink. Ezeket a termékeket egyrészt saját csatornákon keresztül árusítjuk, például járunk kihívást jelentő piacokra, van egy webáruházunk, és nagyon sok étterembe is szállítunk. Az erdőből behozott gombát mérés, válogatás, mosás után frissen földolgozzuk. Ezeket a gombákat töltjük üvegbe utána, illetve zacskózzuk. Szállítmányként minden folyamatot magunk csinálunk, egészen a címkézésig és a raktárba kerülésig. Nagyon sokrétűen felhasználhatjuk ezeket a gombakrémeket tésztákhoz, húsokhoz, szószokhoz, akár pirítóshoz is. Nagyon finomak, és ajánlom mindenkinek.